Szevasz srácoknak, én tetszemben is a leges-legelső videóban, és ebben a leges-legelső mai videóban azt fogjuk csinálni, hogy bemutató videó. Igen, bemutató videó. Hallottátok, bemutató videó, mi csak nekem 5 perce van megírva, úgyhogy nagyon szeretném azért besekén gyorsan. A következő videó nagyon izgalmasak lesznek, de csak 6 naposával lesznek videók, mivel lesz 6 csatorna, most mindegyikre, egyik nap a másikban, azt nekem lemennek ezek illal fizetbe. Ezzel kezdtem, azt tökéletes kezdem. Mutattam is én ezzel, milyen csatornáim lesznek. Lesz ez a TLT-zem, lesz a TLT Gaming, mert külön lesz gamingekre. Lesz a TLT Music, amin külön zenékre fogok költeni. Lesz a TLT Stream, amivel külön, viccesetek amúgy 2 perces videó, de úgy mondom, mert nem akartam még bemutató videót túlszor. Szóval akkor lesz a TLT Stream, ami külön live-olni fogok. Lesz a TLT konyhája, amin főzni fogok, mert eddig azt is egybe csináltam a főcsatornámmal, mert lesz a TLT művészete, ez egy új, nem, voltak a fő csatornám, hogy olyan sorozat, hogy rajzolok, markolok. De most ez egy TLT művészete, ahol rajzolni fogok, meg festegetni, meg ilyeneket. A következő dolog, amit tudni kell, ezek a felszerelések. Most már nekem nem lesz felszerelés, de gyűjtőkre, ahol legyen kamerám, mikrofonom, meg ezek, mert sokszor mondják nekem az osztálytársaim is, mert mindenkor rossz így a kamera minőség, ugye, ilyen pixel, ilyen szálkodó éppen. A hangom túl halk néha, mert ők is szoktak betenni néha azt az iskolába. Néha túl halk a hangom, akkor hát ilyen túlságosan is a ledem, így hogy a világítás, srácok, mert mindig nekem pontosan a villannyal szembe kell, csak akkor mondani, hogy a villannyal szembe kell mindig ülnöm a videózáson, mert különben túl sötét vagyok. És csak annyi is lett volna ez a videó, nagyon örülök, hogy tetszett, akkor nyomj a katámos lájkot, és akkor fel csatornáján, tehát voltam, sziasztok!